De jó, de jó, hogy itt vagy egyszerűen. Az én tesóm kiborít. Elhiszem. Elhiszem. Nekem is van tesóm. Az is annyira kiborító esik. Ó, ezt még nem is mesélted. Tényleg? Hát, tényleg? Hát akkor elmesélem. Van egy kis tesóm, ilyen pici, úgy hívják, hogy Tobi. De nagyon rossz csont. És szeret játszani, meg minden. Amúgy egyszer, lehet, hogy eljönni, mert itt van ez a játszószoba. Itt van, és akkor itt bírnának játszani kicsit, mi meg addig együtt lehetnénk, nem? Nem. De ez jó. És akkor tudom sok mindent csinálni. Ez amúgy tök jó. Na, szerintem most már megy, lassan reggel lesz. Oké? Megyek, szia! Azért, gyerünk. Csak nehogy észrevegyek, hogy mi itt jártunk. Úristen, várj, Balázs! Most jövök rá egy kamerával. Nem baj, majd megmagyarázom az egészet. Oké, jó. Csak nem mondok, majd más nevet mondok, más utcát, ahol laksz, oké? Oké. Remélem az én szüleim se vesznek észre. Szia! Szia! Jó éjszakát! Elment. Köszönöm. Remélem majd megbírom magyarázni ezt az egészet apáiknak. Egyszerűen utálom ezt a liftet. Olyan sokáig tartik felérek. De most nagyon halkan jó, amúgy is már. Majd mondom, hogy nem. Aludj. Másnap reggel. Remélem nem anyáik. Most legyen valami sokkal szebb ruha. Ez tök jó. Ez tökéletes. Úristen, lehet. Minden le. Oké, gyorsan lemegyek és letörlöm a kamera felvételeket. Downward, you catch a grassy. Amúgy nem tudom, miért szeretek énekelni a lift, mindegy. Na, itt is vannék lent. Gyorsan letörlöm a kamera felvételket.
fent, amik történtek fent. Addig, míg törölte a képeket Lívia. Hol van Lívia? Jaj, már biztos olyan cuki, meg így kaját csinál. Nem hinném, már nem szokott. Nincs itt. Ember? Ezt nem tudom. Felkeltem a kicsit. Hiszen nem hinném, hogy valami rosszat tenne. Ő soha nem szokott rosszat tenni, ugye? Néha egyszer-kétszer, na azért mégis. Ilyen mégis néha. Lívia, drágám! Hol vagy, Lívia? Hé! Ez nem teljesen így volt. Lehet, hogy biztos valaki. Biztos mi leértünk, amilyen Lívia volt már. Oké. Kicsit lefektettem ki, hogy aludjon még egy picit. Hogy aludjon még egy picit itt a kis drága. Lívia! Te gépez? Te gépezel? Igen? És mit csinálsz? Nézem a YouTube-ot. Hogy nézzem csak. Menj, te jobban érted. Isten, mi az? Egyszer, Lívia férfizik. Isten, Lívia? Ez komoly. Tudod, hogy nem engedtünk meg neked, hogy ezt csináld, Lívia. Ezt csináltad. Valakik úgy hívják, hogy Tom, és 5/A-ban lakik. Jó, én megyek érte, esküszöm, hogy te ilyet veled. Mindent ő hibád volt. Én nem akartam. Azt mondta, nem csinálod, ez megöllek, és a családot is. Úristenem! Elmegyünk érte. Szerencsé, hogy még jó, rossz utcán mondtam. Oké. Egy órával később. Aki ott volt, az letagadta, akkor nem tudom. Eskügyő volt, eskü. Na, hát akkor mindegy. Hát azért már nagy volt, tényleg már 18 vagy, na, ezért mégis. És akkor folytatjuk a napot, igen. Sziasztok, ennyi lett volna ez a videó. Kérlek, iratkozzatok fel, és lájkoljátok ezt a videót. Sziasztok!